azúj annyit múzeumban a 100 évvel ezelőtti történelmi eseményeket felidéző festmények, finképek, öltözékek és egyéb emlék tárgyak tekinthetők meg. Po Bezustovno prisjedinjenje vojvođskih oblasti Kraljevinici Srbiji nisu izglasali samo Srbi sa nama su i tada baš kao što su to i danas bili i naši naši prijatelji Bunjevci, Slovaci, Rusini i mnogi drugi. Dakle svi oni koji su se baš kao što smo to činili mi sami u prethodnim vekovima borili za sobstvenu samobitnost i sobstvenu budućnost. A muzeum emléket állít azoknak a neves embereknek is, akik részt vettek az akkori csatákban és döntéshozatalokban, mondta az eseményen Maja Gojković, a szerbiai képviselőház elnöke. A velika narodna skupština u Novom Sadu, kao i veliki narodni zbor u Rumi, vodili su se istim načelima i idealima slobode, ravnopravnosti, napretka i razvoja svih građana koji žive, koji su živeli na ovom prostoru. Danas, kada obeležavamo ovaj važan jubilej, važno je naglasiti da su ti principi i sada naša glavna vodilja kako u autonomnoj pokrajini Vojvodini, tako i u Srbiji. A múzeum és a hozzátartozó park megnyitóján többek között a szerkormány miniszterei és képviselői, a tartományi képviselőház és kormány képviselői, számos helyi önkormányzat képviselője, valamint több közéleti személy is részt vett.